Igazából pont úgy nézel ki, mint egy haver, aki ott hagyta a másik haverját Powerwash szimulátorozni egész éjjel. Most kelt fel. Nem, annak biztos nem lenne ennyi pénze. Azt figyelj. Mutatom, jó? Aha. Itt Főleg volt egy 10-es. Anyád diszpónolt, te hülye. úgy nézel ki, mint a Ferike. Még van valami játék a telefonodon? Skibidi. Anya, azt egy 100-asra vennénk egy pagyit. Kinek piros a tenyere? Kifingott. A Floor Zsomi. Mint ha orosz lennék, úgy nézek. Befejezzük a mapot, te faszopó. Olyan vagyok, mint a Prime Pump kutya. Ha vagy. Nekem lejárt ez szarom. Gamepad. Aha, lejárt a kurva anyját. A kártyában egy forint sincs. Bassza meg a rohadt keci kurva anyját. Küldjél már 300 forintot. De Bencének is én vettem még.